Hófehérke és a 7 törpe kimentek az erdőbe. Hófehérke, mit csinálsz? Letolta a bugyját. A kis mordó meglátta, oda ment és meghágta. Hófehérke kérdezett, a sok törpe élvezett. Arra járt a boszorkány, látta, kidőlt ez a lány. Jaj, de fel is pofozta, jaj, de szembe ne húgyozta. Hoppá! Öreg asszony, vén asszony, azóta már más asszony. Bibír csókos az óra, kielégült a sunája. Anyalóka elfogyott, de jött a herceg, nagyobbat hozott. Hófehérke ezt meglátta, nedves lett a sunája. Hófehérke észhez tért, mikor a 20 centi hozzáért. Elmondtam a mesémet, csókold meg a fenémet. Elmondtam a mesémet, csókold meg